Hátra megáll, de megyünk tovább. Tehát itt vagyunk itt a katánál, aminek most még ugye ilyen kicsit viccesre veszük a kata, engedélyezte katát. Már ugye két kata nem fér meg egy csárdában, van itt minden, ugye? Igen, igen. Hogy látjátok ezt, hogy ez és most ezt a dolgot azért vegyük külön, hogy a kata önmagában az problémás, vagy pedig az a fő probléma, ahogy annak a változtatását bevezetik. Itt az a legnagyobb probléma, hogy teljesen átláthatatlan, hogy végeredményben mi volt az indok, mi volt az ok. Ugye itt fogják arra, sőt itt elsősorban Orbán Viktor nyilatkozatát kell megemlítenem, amikor azt nyilatkozta, hogy a nyugdíj miatt, valamint a csalások miatt szüntetik meg a katát. És itt ehhez azért lenne egy pár megjegyzésem, hiszen ennél jobban átvilágított adózási forma amúgy nincsen, hiszen most már az elektronikus számlázás is teljesen kötelező. Az elektronikus számlázás azt jelenti, hogy azonnal a NAV látja, hogy kinek, mennyit, hová utaltál. Na most a miniszterelnök szó úr... Szó szerint azonnal egyébként. Szó szerint nem tudom, ki azonnal. Tudja ez, de másodperceken belül. Tehát ha valaki csalni akar, fogjuk fel, azonnal kifogja. Az ott van a NAV-nál, tehát hogyha akar, akkor kezd ezzel valamit a NAV, ha nem akar, nem. 2012 óta úgy tűnik, hogy a NAV nem nagyon akart kezdeni ezekkel a csalásokkal semmit. Azért merem ezt így kijelenteni, mivel a miniszterelnök úr állította, hogy az adatok források szerint ugye többen használták ki a kata a lehetőségeket, csaltak. Na, ha ez így van, hogyha megvannak az adatok, akkor miért nem tették ki ezeket a csalókat? Jó, oké, rendben van. De térjünk vissza a legfőbb uszítási, mert én azt mondom, hogy ez már uszítási szintet lépett, pont az a nyugdíj. Ugye, hogyha azt mondja valaki, hogy a katás az nem fizet nyugdíjat, és ezért nincsen neked nyugdíjad, az hazudik. Ugyanis te magadnak fizeted a nyugdíjadat. Hogyha nem fizetsz elegendő nyugdíjat, csak 33%-os nyugdíjat fizetsz, akkor annyi is lesz, tehát nem sok lesz a nyugdíjad. Egyértelmű, ezzel te nem károsítod meg a szomszédaidat, nem károsítod meg a többi embert, erről szó sincsen. Amúgy én emelt nyugdíjat fizettem, valamint ugye nyugdíjpénztárba is fizetünk, éppen azért, hogy elkerüljük azt, hogy ne legyen nyugdíjunk. Tehát ezt így kijelenteni a nagy nyilvánosság előtt már nem tényszerű, és akkor enyhén fogalmaztam. Itt annyiba egy picit csak, hogy Tamás hogyjak, hogy legyen már itt egy védőügyvéd is, hogy tehát amíg a tényszámok, és akkor szembe megyek azzal, amit nem mondok kormány, én mondok tényszámokat. Igen. Tehát, hogy az, hogyha valaki normálisan kvázi az 50 000 forintot befizeti a kata után, ott ilyen 28 000 forintos nyugdíj fog ebből kijönni. Ami kevés, így van. Ami semmi. Van a 75 000 az emelte, vannak meg nagyjából 45 000 forintos nyugdíj fog kijönni. Tehát az a probléma, az egy valós probléma, hogy aki most teljesen jó indulatúan, nem csalóként, jó indulatúan, ő azt gondolja, hogy te fizettem, és nekem ezért jár például ez a nyugdíj. Ez így van. Csak ezt ugye rosszul gondolják, mert nem nagyon tudják, mi van ebbe a háttérbe. Ezt is meg kellett volna mondani. Tényes való, hogy nagyon jó, hogy például te magánnyugdíjpénztárat fizetsz, kiegészítőket, tehát van egyfajta takarékoskodásod, de sos az is tényszám, betagadjuk, mondom ezt, mint alkusz, hogy irdatlan kevés a jelen pillanatban a megtakarítási célú biztosítás, és ezen belül a kata még egy annál is kisebb fajsúlyt hozzá, majd a katások, bocsánat. Ez egy valós probléma. Csak van. Hát miért vezettük be így? Így van. Pontosan ez egy nagyon jó kérdés, hogy miért így. Amúgy pedig ugye a legjobb felvetés az, hogy itt nagyon sok katás nyugdíjas. Tehát ők már egyszer befizették a nyugdíjukat. Most ettől függetlenül ők fizetik még ezt a minimum nyugdíjat is, bár ugye ők már egyszer befizették. Igen. Velük mi lesz? Mi lesz azokkal az emberekkel, akik most benn maradtak a katába, és akkor nézzük meg, hogyha most azt kiabáljuk, és most ugye te is felhozod ezt a nyugdíjtémát jogosan, ehhez is visszatérünk, ezt a nyugdíjtémát, nézzük meg, hogy akkor az új világban a benn maradt 150 000 katás vállalkozónak most mennyire változott a nyugdíjfizetés befizetése. Sőt, ugyanaz maradt. Pontosan, nem is ugyanaz, mert elvették még azt a jogot is, hogy az emelt nyugdíjat fizesse. Akkor miről beszélünk? De itt azért több sebből vérzik ez a dolog. Meg lehetett volna oldani. 2012 óta nagyon okos emberek dolgoznak, gondolom én, az adózási hivatalban is. Mennyire pozitív szemlélet. Én igyekszem a megoldásokat megtalálni. Nem vagyok szakember, de az tény,
hogy vannak olyan szakemberek, akik esetleg egy vagy két sávos adózási formát időközben, menet közben ki tudtak volna találni a kata számára. Mi ezzel tökéletesen egyetértettünk. Mi erre petíciókat nyújtottunk be. Most is mielőtt kata áldását adtak Katának a megszüntetésére. Tehát mi ezzel tökéletesen egyetértünk, hogy jövedelem alapján, és itt jön a kétsávos megoldás, ki kevesebbet, ki többet, de megfelelő nyugdíjat fizessünk be. A válasz nem volt. Akkor megkérdezem azt, hogy ténylegesen volt-e egyáltalában szándéka a jelenlegi kormánynak arra, hogy velünk beszélget? Kérem, abba se gondoltak bele az emberek, hogyan is, hogy milyen távolságokra hat ki a katának a megszüntetése. Valóban fehéríti a gazdaságot, vagy pedig inkább szürkíti, sőt, én azt mondom, hogy feketíti. Hiszen azok és itt jönnek a házfelügyeletek, a szakik képbe, akik eddig ugye katával 200-300 ezer forintot kerestek, kifizették ugye a nap felé, amit kellett. Most mit kezdenek magukkal? Jó, tudom, neked azért ez van némi között, tehát a munkától adódóan társasházak kezelése, vagy, tehát, mert azért ezt mondjuk ki, mert akkor hitelesebb is, hogy miért tudsz erre nyilatkozni. Házfelügyeletek vezetésével foglalkozunk, nem csupán vezetjük, hanem dolgozunk kőkeményen, tehát reggel 5-kor kezdünk, katás vállalkozásban. Nekünk még szerencsénk van, mert olyan bizalom alakult ki a vállalkozásunk irányába, hogy tényleg tudtunk alkalmazottat is alkalmi bejelentéssel foglalkoztatni, ami nekünk nagy segítség volt. Ugyanakkor természetesen ez is egy kiadási költsége a katásoknak, amiről nem beszélnek. Igen. Tehát itt azért van egy ilyen bizalomforrás. És ezt úgy látod, hogy ugye te most erre abszolút rálátsz, hogy hány és hány olyan katás vállalkozó dolgozik be megbízással vagy megrendelés alapján a társasháznak? Ezek az emberek most el fognak tűnni? Tehát most nem csak arról beszélünk, hogy megdrágítja-e, hanem hogy lesz-e? Egyelőre választ még ők sem tudnak. Én nagyon sok dugulás elhárítóval beszéltem például. Beszéltem más házfelügyelővel, itt jön egy idős nyugdíjas házfelügyelő képbe, aki két társasháznál takarított, karbantartásokat, kisebb karbantartásokat végzett, járdát takarított, havat lapátolt a járdákról, stb. Etc. Tehát ez nem egy olyan egyszerű kis, langyi kis munka, egy házfelügyeletet vezetni. Itt nagyon komoly munka van benne, itt a takarítás, a lépcsőházak takarítása benne van. Itt az is benne van, hogy az akadálytalanítás, a falevelek eltakarítás. Veszélyben lehet a takarítás, veszélyben lehet élen a hómentesítés, és még sorolhatnám. Hát abszolút, ha ezek az emberek eltűnnek, akkor jó, persze most a társasházak próbálják úgy megoldani, na majd akkor mi megoldjuk, kiosztjuk. Jó, Júcsi néni mondjuk 35 éves, ő bírja. Tercsi néni pedig már lehet, hogy 85 éves, ő mit fog csinálni? Tehát ez a munkamegosztás azért nem olyan teljesen egyszerű dolog. És ugye vannak olyan munkák, amit nem tudok kiosztani Júcsi néni, meg Tercsi nénire se. Nem visz el előbb. Vagy nem lift karbantartó. Nem dugulás elhárító. Tehát mondjuk ki konkrétan, ha feljön a igen. Szar, akkor nem lesz, aki eltakarítsa. Tehát ezek ilyen kellemes kis sztorik, itt lehet, nevetünk egy kicsikét, de sokkal komolyabb a helyzet, visszerelők, áramkarbantartók, takarítók. Én fölírtam itt, vagy 500 szakmát, ami így érintett. Burkolók, festők. Kifejezetten katásokkal találkozol ezekben? Igen, nekünk van egy katás csoportunk is, beszélgetünk, és hát azért, hogyha az ember belegondol ezekbe a dolgokba, kis józan paraszti észre, akkor rájön arra, hogy itt olyan összefüggésben fognak megemelkedni majd a szolgáltatások árai, hogy én nem tudom, hogy örülni fognak a társasházak, főleg most, amikor még nincsen kidolgozva a módosítás sem a rezsi csökkentésre, ami szintén egy hatalmas teher lesz, főleg azoknak a társasházaknak, akiknél ugye központban történik a gázzal fűtenek, és ilyenkor egy központi órán történik az elosztás.
Az árakról még nem is beszéltünk, ami szintén egy teher lesz, és ennek tényében azt kell mondani... De háznak van egy saját órája, hiszen van a közösen üzemeltetett, ugye a lépcsőház világítás, lift, meg Mr. Haragia, és az pontosan. Egy órás. Így van. És az nem 210 kiló volt, már liftből kiindul. Hát nem. Itt sokkal több lesz, sokkal józanabbul kellene ezt az egészet kezelni, és ugye ahhoz képest, hogy már most augusztus 1-től visszamenőleg, tehát ne spórolj, mert múlt havi számládat kapod meg. Azt kell mondani, hogy kíváncsi vagyok, hogy mikor fogják a módosítást közölni, és ugye mindenki örül annak, hogy most dolgoznak ezen a módosításon, és összeülnek, de valójában nem tudjuk, mert nagyon nem tudjuk, hogy kik fognak belekerülni a módosítási körbe. Tehát most latolgatás zajlik a különböző tiltakozások nagyságrendjében. Pontosan. Hogy mit is kéne ezen puhítani, hogy azért kedélyek megnyugodjanak. Pontosan. Én nagyon... Ezért azt mondd már ki, Adrián, mert nem biztos, hogy mindenki érti vagy tudja, igen, hogy mit is jelent ez, hogy visszamenőleg nézik? Tehát visszamenőleges fogyasztás alapján fogják kivetni a következő fogyasztásokat. Ez se tiszta teljesen. Igen, mert egyszer van egy olyan szabályzás, ami ugye, és ezt látta szerintem már mindenki elővette már a számológépét, és számogatott rendesen. Tehát vannak a havi lebontások, leosztások, hogy mennyi az, ami meg... De van az éves. Igen. Hoppá. Na most, de melyiket fogják alapul venni? Ne kérdezz, András, nem tudom. Tehát ez az a kérdés, amire a jó Isten se tudja még egyelőre a választ. És akkor most úgy néz ki, hogy ha, de most csak ilyen, tényleg ilyen magánemberként teszem föl, ha lehet, hogy hülye kérdésem, mert hogy ott van a társasházaknak a közös képviselete. Így van. Meg IB bizottság, meg mindenféle herkentjük, és most ők tervezni kéne nekik, hogy például mennyivel emeljék meg a közös költséget, de fogalmuk nincs, hogy mit tervezzenek be, majd amikor megjön a rendelet, már nem tudja fogalmasítani, csak mit tudom én, x 7 hónap késéssel, és a kettő közti különbözet ott marad a nyakán, vagy viselje el a lakó, hogy nem csak megemelt, hanem az elmúlt 2-3 elmaradt hónapnak még a plusz megemeltjét is. Tehát ez fog következni? Igen. Sőt, már bekövetkezett, hiszen nálunk is sok helyen társasházakban, ahol megfordulunk, megállít a lakó és megkérdezi, hogy most mi van? Mi lesz? Hogy lesz a számolás? Hát... Aki meg még a közös képviselő. Igen, tehát én házfelügyelete foglalkozom, csak nem is vagyok közös képviselő, tehát nekem rálátásom ezekre az anyagi dolgokra nincs is. De azt tudom, hogy a közös képviselőnk is csak annyit tud mondani, hogy gyerekek, meg kell várni az első számlát. Tényleg? Tehát itt ez a nagy kérdés, mert hogyha megjön az első számla, és tegyük fel, van egy olyan társasház, aminek eddig 8 millió forintos volt az elszámolása, és hirtelen felugrik 56 vagy 60 millió forintra, akkor mit fog csinálni? Rengeteg nyugdíjas, rengeteg idős korosztály van itt nálunk Gazdagréten, Sasadon. Hát nem tudom, hogy mi lesz. Megmondom őszintén, nem tudom. És a másik legnagyobb baj az, hogy ilyenkor megfordul az ember, vagy jó, oké, ezt az elsőt kinyögjük, utána átfordulunk egy megosztott fűtési technikára példán a Hokály, nem tudom, mennyire lehet ezt megvalósítani. Így van, tehát ára, most itt jön be, de... Legyünk őszinték, és erre van egy csodálatos statisztika, azt vissza kell nézni interneten, ami kimutatja, hogy, sőt a tévében is szó volt erről, hogy a társasházak eddig az elmúlt mondjuk 30 év során valójában mennyi pénzt, mennyi költséget fordítottak a korszerűsítésre. És itt gondolok elsősorban az áramellátáson. És itt van egy óriási gond, amivel én is akkor szembesültem, amikor a Mohácsi ingatlanunkban élő édesanyám számára ugye panelt, fűtőpanelt vettünk már a múlt évben, és akkor még nem tudtunk a hajszínről, nem? Tehát akkor vettük meg, és hát sajnos kiverte a biztosítékot, ez volt a legjobb, amit tehetett, és ő szerencsére nem égett le a vezeték, de leéghetett volna, ugyanis kiderült, hogy a vezetékek elavultak, és nem bírják ezt a terhelést, ezt a korszerű technikát, nem bírják el. Na most akkor gondoljunk bele, hogy ez most csak egy háztartás, egy kis háztartás, egy nyugdíjas háztartása. Na most mi van akkor, hogyha ez a társasházaknál megjelenik? Mi van akkor, hogyha a lakó jót akar magának, önmagának, mert azt szeretné, hogy a gyerekének legyen benne meleg, amikor hazajön az iskolából, óvodából, szeretne egy biztonságot nyújtani a családjának, és azt mondja, hogy oké, rendben van, felezzük meg, akkor elzárjuk a
itt a gáz, bevisszük a panelt, és puff, elszáll a biztosíték. Tehát itt azért... Ha csak elszáll, mert egy ebből tűz is pont lehet. Tűz is lehet, nagyon komoly tűz is lehet, volt is már, tudjuk jól gazdag réten, ment már a mentő és a tűzoltóság is. Tehát itt olyan gondokkal fogunk szembenézni, ami egymás, tehát ok és okozatról beszélünk, itt összefüggésekről beszélünk, ilyen például az, hogy jó rendben van, megoldottad már a vezetékek problémáját minden korszerű lakásodban, szeretnéd a szolárenergiát használni. Nézd körül gazdag réten Sasadon, nagyon sok az új társasház, de itt vannak a 30 éve épült társasházak, és legyünk őszinték, hogy ott a födém, a fala, az sajnos az besztesz. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ott se fúrni, se faragni, se szolár testeket föltenni nem lehetséges. Tehát itt állsz, és nincs megoldásod a problémára. Ugye én is ugye gazdagrétkán lakom, és én két lakást is volt szerencsém felújítani a kaptárkővel, először a hétbe, aztán ahhoz, hogy költöztünk. És hát én is azzal szembesültem, és ezzel most megerősítelek téged, hogy amikor egy lakást felújít az ember, az egyik, amit azonnal meg kell oldani, itt a gazdagréti panelekben mindegyikre igaz, ki kell cserélni a vezetéket, mert ezek alumínium vezetékek lettek betéve. Az a vezetékeknek a teherbírása, az a mostani rengeteg áramzavarok, az nagyon gyeng, nem bírja. Hát azonnal leég. Igen ám, de hiába újítottam fel a lakásomat, a házak felújítása ezzel nem tartott lépést, mert szigetelés még csak itt ott sem mindegyik, itt-ott kapott, de belső felújítás a házaknak ismereteim szerint nem volt. Tehát a házakban magában lehet, hogy még mindig kúszik ott az alumínium vezeték, és akkor hiába van az én lakásomban ez rendben, a külső terhelést, amikor ez átmegy, ott már nem bírja. Tehát itt akut problémákról beszélünk, azon kívül egyébként, hogy mennyire lesz drága. Igen, és ha már drága, akkor ez még van egy gondolatmenet, és szintén, tehát mivel nagyon összetett problémáról van szó, itt beszéljünk azokról a támogatásokról, mint például, hogy az EON megoldja nekünk az okos klímát, meg azt is megoldja nekünk, hogy bevezeti az áramot, mert ez is egy megoldás, ha már beszéltünk róla, és ez is egy kis kapu, hogy oké, hagyjad a régi vezet, zárjuk le, és inkább hozzá be egy helyre egy újat, és akkor úgy nagyjából legalább megvan oldva a probléma egy része. Azonban ezeket a pályázatokat, és én itt kaptam agyfrászt, mert bocsánat a kifejezésért, amikor végignéztem, mind az EON, mind az MVM-nek az oldalán, vagy akármelyik ilyen pályázatban egy forrásról beszélünk, azt vettük észre, hogy ezeket a pályázatokat kizárólag olyan családok, és csak családok tudják igényelni, ahol 25 év alatti gyermek van. Bocsássatok meg, mutassatok nekem egy nyugdíjast, igen, akinek 25 évnél fiatalabb gyermeke van, tehát pont a kis nyugdíjasok vannak kizárva, sőt, hát én jó magam is egyébként érintett vagyok, nekem sajnos nem adatott meg az a lehetőség, az tényleg egy gyönyörű szép dolog az anyaság, nekem ez szívfájdalma, és most még így is beléd rúg ez a kormány, hogy nem adja meg azt a lehetőséget, hogy éljél vele ezzel az új pályázattal, pontosan azért, hogy meg tudjál élni, nyugodtan tudjál élni. Én úgy veszem észre, hogy itt már olyan problémák vannak, amit teljes összefüggésében kellene, hogy kezeljenek az ellenzékiek is amúgy, a civilek is amúgy, nem pedig mindig csak akkor reagálni, hogyha személy szerint érintettek. Mert ez begyűrűzik, és most nagyon erősen be fog gyűrűzni közénk ez a dolog, és mindenkit érinteni fog. Érinteni fogja fodrászokat, kozmetikusokat is, nem mindet, de nagyon sokat. Érinteni fogja a közös képviseleteket, mert vannak akik katások, keresik a megoldást, nem fognak. A házfelügyelőket, takarítókat, állatorvosokat is egyébként, ha eddig is sírtuk, hogy milyen drága az állatorvos, na most sírjál, mert most aztán dupla annyiba fog kerülni. Mert nem fogják tudni másképp kifizetni. Ott vannak azok az anyukák, katás anyukák, akik egyedülálló édesanyákról beszélünk, akiknél ott a gyermek, semmi gond. Keresik az ember, de leveszem a telefont. Igen, akik például abból élnek meg,
hogy beteg gyermekeket gyógytól, így van, is. És nem, most éppen főkeresetről beszélünk itt az anyukák esetében, hiszen ők csak úgy tudják megoldani gyermek mellett, gyermeknevelés mellett, és ugye egy időre ugyan a mama, a nagymama beszáll a körbe és segít, de amúgy, amikor elmennek dolgozni, pár órára dolgozni, akkor nekik ez már most lehet, ki lehet jelenteni, főkeresetnek számít, hiszen ő a pótlékból egészíti ki ezt a keresetét. És itt beszélünk olyan foglalkozásokra pont az anyukák esetében, mint gyógytorna, gyógypedagógus, pszichológus, egyéb masszázs, gyógymasszázs, terápiás jellegű, ami nagyon fontos lenne, betegápolás, hát gondoljatok már bele, gondoljuk bele, elnézést, hogy letegeztem a nézőket így hirtelen, gondoljunk abba bele, hogy hány családnál vannak sérült gyermekek, akikhez kiállnak idős emberek, akiket ápolnak. Ők hogy fogják kifizetni ezt az összeget, terápiás, és egyelőre még nem látják az emberek, mert ugye még a Kata él, ugye szeptemberig, találgatunk, de én fogadok, hogy ez teljesen, ez az ág lehet, hogy teljesen meg fog halni. És ugye itt vannak még, ha már gyerekeket mondunk, itt van a rengeteg korepetálás, pontosan. Itt van a nyelvoktatás, pontosan. Egy olyan dolog, ami már írdatlan mennyiségű pontosan. Embert érint. Fordítók, írókról igen. beszélünk, művészekről beszélünk, akkor is, ha nem akarunk, mert ugye azért legyünk őszinték, nem tartjuk mi ezt teljesen a hétköznapok szükségleteinek. De hát azért gondoljatok bele, hogy itt hány olyan fizikai munkás is van, vagy nyugdíjas, akiknek viszont ez lételemük, szükségletük. És itt családvédelemről beszélünk, jó, hagyjuk el a nyugdíjasokat, hagyjam el önmagamat, és akkor itt jönnek az egyedülálló anyukák, apukák, mert azért hát van olyan apuka, aki szintén egyedül neveli a gyermekeit, de mellette elmegy, vagy home office-ba, vagy bárhogy dolgozik, legyen az biztosítás, legyen az bármi, mert ugye ez is lehet, vagy legyen vagyonőr, vagy legyen biztonsági őr, tehát itt most elsorolhatnék, mind katások. És ez az, amiben nem látunk bele, majd csak akkor, ha kijönnek, és odadugják a házfelügyeletek, vagy a magánszemélyek óra alá a számlát, hogy ennyi. A másik dolog, egy katás, egy kisvállalkozó sokkal mobilabb tudott lenni, sokkal gyorsabban ki tudott jönni. Tehát, hogyha olyan volt tényleg, hogy gyereki, elment az áram, gyereki dúlás, vagy gyereki elöntött a vízcső, vagy bármi, ami lakáson belül, mert ott ugye a vízmű nem jön ki, csak akkor jön ki a vízmű, hogyha nem tartozik már a társasházhoz. Hoppá, most figyelj. És akkor hívott ki a szerelőt, hát bizony, nagyon gyorsan itt volt. Most nem tudom, kit fogsz kihívni, valószínűleg egy nagyobb céget, ami sokkal lassabban képes csak feldolgozni ezeket a problémákat. Lehet, hogy nem ma jön ki, lehet, hogy nem hónap jön ki, lehet, hogy csak jövő héten jön ki a szerelő. Ugyanígy itt van a kazánszerelőknek az esete is. Nem minden szerelést végez nagy cég, hanem kis cégek. Fel kell készülni arra, hogy most nagyon meg fognak emelkedni az árak. Mi azt azért emeljük ki, nem biztos, hogy mindenki tudja, hogy a társasház az jogi személyiség. Igen. Csak ez így elsikkadt, mert nem mindig volt az. Tehát ez egy ilyen érdekes átmenet volt, ez a senki földjéről hirtelen jogi személyiség lett, és mint jogi személyiség, neki már kotás nem számlázhat, pontosan ha ezen nem változtatnak pontosan természetesen. Tehát összegezve ott vagyunk, hogy van két olyan probléma a társadalomban, ami nagyon sok embert érint, a kata, illetve a rezsicsökkentés csökkentése. És ezen belül van egy olyan egészen speciális helyzet, mint a társasházak, ami meg még fokozottabban probléma, hiszen ott meg fokozottan sokan élnek, és az nagyon sokakat érint. Ugye a pontos számot most nem mernék fejből idézni, de a legutóbbi Újbudának néztem, hogy a 100, ez még egy jó 10-12 adat, hogy a 100, akkor 60 ezer körüli itt lakóból egyébként társasház a kétharmada volt. Tehát, hogy brutál, Újbuda, hát Újbudán van a legtöbb társasház. Madárhegy is kiépült, igen. Tehát Újbudát, ha így mondhatom, még inkább érinti ez a fajta probléma, ami rávetődik a társasházakra. És itt egyébként én így most jóindulatúan nem is felszólítom, mert ez így pofátlanság lenne, inkább csak felkérem az önkormányzatot, hogy jó lenne ezzel foglalkozni, legalább tanácsadás szintjén, vagy fölkészíteni, hogy most akkor mi van? Hát a tanácsadással már túl vagyunk, ténylegesen, mert ahogy említettem, ott a tanácsadással nem tudunk addig ténylegesen foglalkozni, ameddig nincsenek konkrétumok a kezünkben, az pedig kizárólag a kormány tudja szolgáltatni.
Ők viszont még módosítgatnak, de hogy konkrét, amiről nem tudunk, említették a nagycsaládosokat, mi örülünk neki, de azért ne feledjük el, hogy hány kisnyugdíjas, ne feledjük el, hány magánszemély van úgy, hogy nem számíthat családi támogatásra, semmire nem számíthat, vagy azért nem mindegy az, ha egy családban például, jó, oké, ott él a nagymama, igen, ott él a lánya, ott él egy gyermek, de ő nem számít nagy családnak. Igen. Tehát erre azért ezekre a dolgokra rohadtul oda kéne figyelni, nagyon oda kéne figyelni. A másik dolog az, én inkább azt kérném az önkormányzatoktól, hogy ugye én véletlenül tudtam meg, hogy a házfelügyelőknek is van egy országos, nem is tudom, egyesülete, de hát rohadtul nem keresték velünk a kapcsolatot se eddig, se máskor. Na majd ezután. Tehát, hát nem tudom, én nagyon remélem, mert nyilatkozni könnyű arról, hogy hát ez van. És akkor kb. Ennyibe hagyta a hölgy a nyilatkozatát. Körülbelül azt vártam volna, hogy jelentkezzetek, ha már itt beszélek a televízióban, megvan adva a lehetőség, jelentkezzetek nem, keressük együtt a megoldást a társaságokkal, keressük együtt a megoldást az önkormányzatokkal, ennek ez lenne a normális lépés. Köszönöm, de azt szeretnéd, hogy amikor kiderül, hogy mi a vége, ki mentesül, ki nem mentesül, most főleg a rezsire, de egyébként a kotát is érinti, hát akkor jó lenne, hogyha az önkormányzat megpróbálna abban segíteni, hogy legalább helyi szinten ezeket az embereket összeszedni, kommunikáció, és megbeszélni, hogy mit tudunk közösen csinálni. Mert ugye most biztos, hogy a ellenzéki összefogás által vezetett önkormányzat biztos nem számolhat a kormány segítségére. Sajnos, nem tagadjuk, de biztos nem. De mit tudunk mi saját magunk bergeken belül ebben egyáltalán tenni? Igen, én mindig mert a pici azt mondom, sok lehet ilyen így esetben. Van, én azt mondom, hogy itt most nem egyesületeket kell alapítgatni, és nem erre kell koncentrálni, hanem arra kell koncentrálni, hogy tényleg megtalálja az önkormányzat az embereket, nagyon kőkeményen foglalkozni ez a témával, és igen, a házfelügyeletek részére is állítson össze egy krízis, hogy mi lesz a házfelügyeletekkel, mi lesz a gondnokságokkal, mert ezek szoros összefüggésben vannak az itt élők helyzetével, pontosan most soroltam fel, hogy milyen összefüggésben, egy házfelügyeletnek nem az a dolga, hogy beül az ombra a portára és ott áll és néz, nem, mert az a portás. Mi házfelügyelet? Ez azt jelenti, hogy itt nagyon széles tevékenységi körben segítünk a kertetnek a karmantartására, sövényvágásra kezdve, fűnyírástól kezdve, itt olyan társaságok vannak is, ennek nagyon örülök, ahol rengeteg az zöld terület. Segítünk abban, hogy kicseréljük az égüket, segítünk abban, hogyha elromlik a kincs, rögtön azonnal ott vagyunk, segítünk neked, segítünk abban, hogy a korlátok lépcsők minden tiszta legyen, segítünk abban, hogy mindig a karmantartók időben kiérkezzenek. Tehát és sorolhatnám, mert itt nem állunk meg, itt, amikor volt a Covid, és kértem az önkormányzattól azt, hogy osszanak ki a házfelügyeletek részére maszkokat, ahogy tették az egészségügybe, mert mi vagyunk azok, akik itt egy ilyen nagyobb társaságban, egy 10 emeletes társaságban, ne tud meg összezsúfolva egy kis liftbe, semmi, nekem kellett erre felhívni, hogy gyerekek, adjatok nekünk is segítséget. Nem jött semmi. Akkor, amikor nem kaptál még maszkot, nem lehetett vásárolni, mindenki tudja, hogy milyen árban, horror árban. Hát akkor én külföldről szereztem be, nem vicc, külföldről, de ezek csak egy ilyen kis, piti kis dolgok most egy visszamenőleg, hogy mennyire nem óvja senki ezt a kört. Itt nem csak az értelmiség problémájáról van szó, itt mindenki problémájáról. Ez mindenki problémája. Hát így lezárásként akkor én azt kérem, ugye van nekünk itt egy gazdag réten, egyrészt van nekünk egy nagyon lelkes képviselőnkkel Zsolt személyében. Ne felejtsük el, hogy az egyik a polgármester is itt, ugye Bakai Nagy Zita, aki az egyik választókörzetben képviselő. Én azt kérném kettőtött Zita és Zsolt, ugye most még harmadikról nem tudok beszélni, nem, hogy akár fel kéne venni Adriánnel a kapcsolatot, kicsit beszélgetni arról, hogy mit lehet majd tenni, milyen lehetőségeink vannak, legalább összeszedni az problémával küzdő embereket, mert ahogy hangsúlyoztam, itt nagyon sok társaság van. Tehát itt ez olyan problémákat fog, ez egy lavina lesz. Ha nem tudunk erről beszélni, nem tudunk megoldásokat találni, nem tudunk hatékonyan képviselni önmagunkat, akár a kormányhoz szemben, és az önkormányzat is partner kell, hogy legyen, igen, akkor ez egy lavina lesz. Tehát kérlek benneteket, hogy Adriánnel vegyétek fel a kapcsolatot, és valamit kezdjünk el erről beszélni. Én lokálpatriótaként biztos teljes mellszerességgel támogatni fogom, én oda fogok állni, én vinni fogom a hírt. Engem nem érdekel, hogy a kormánynak ebben mi az álláspontja, nem egy érdekel. Itt, akik itt élnek.
nekünk mi az álláspontunk, mint társaság, mint magánember, mint kotás, mint nyugdíjas, mint nagycsaládos, teljesen minden. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm neked ezt a riportot. Nagyon sok sikert kívánok, mert azért mondjuk ki elég sok helyen szerepeltél mostanság. Tehát te harcolsz, tehát ilyen zöld harcos vagy, civil és zöld harcos vagy. Úgyhogy én ezt az utat azt merem javasolni, meg kérni is egybe, hogy ezt ne hagyd abba. Tehát folytasd, nem vagyunk sokan. És az a kevés ember, aki van, azon múlik az, hogy akár pici dolgok változnak-e. Úgyhogy ehhez nagyon sok sikert kívánok neked. Nagyon szépen egy gondolatot még szeretnék mondani. Olyan szépen szóltál a képviselőkhöz. Hagyjuk ki a politikát egy másodpercre. De megoldásokra koncentrálva, legalábbis úgy hagyjuk ki a politikát, hiszen az is végeredményben politika nem más, mint amikor foglalkozunk a társadalom problémáival. Egyetlen egy kérésem van, hogy az egymásra való mutogatást, ahogy te is már mondtad, én tökéletesen egyetértek vele, hagyjuk ki, mert annak nem lesz semmi értelme. Beszéljünk a problémákról, és próbáljunk meg tényleg megoldásokat találni. És ide tartozik, amit szintén ott a katlanban említettem, hogy a multidézést is felejtsük el mind a két oldalról. Senki nem kíváncsi erre, hogy én azért nem csinálom, mert te 6 éve nem csináltad, de én meg akkor azért nem, mert te 4 éve nem csináltad. Hát ez gyakorlatilag a közrehely tárgya. Tehát amikor így tudósítok is képviselőtestületi ülésekről, és én mindig oda is szoktam mondani, elég kemény hangon, hogy hát az óvoda azért időközönként fejlettebb, a gyerekek időközönként jobban oldják meg a feladatokat, igen, mint a képviselőink, akik ott ülnek benne, és egymásra mutogatnak, meg a múltról beszélnek. A jövőről beszélünk, a jelenről beszéljünk, meg a jövőről beszéljünk, és együtt beszéljünk. Tehát, kedves képviselő, jó lenne, ha néha összefognának, mert mi itt élők, ezt az egyet szeretnénk, semmi másnak. Köszönöm szépen, András.